Sziasztok! Ez az első room tourunk a csatornán, akkor kezdjük is. Található egy kis toki egy robotporszívóval a földön. Szóval második, benézünk a szekrénybe, találunk ruhákat, és egy laptopot ott alul. A második részén találunk még több ruhát, a felső részén viszont vannak dobozok, iPad doboza, billentyűzet doboz, mindenféle doboz. Legfelül meg dobozok ugyanúgy. Itt jobbra található a komódom, vagy nem tudom mi ez, amin található egy Sonic plüss, meg egy táska. Mellette meg található az ágyam, egy ilyen gamer húzattal, nekem nagyon tetszik, aludni szoktam rajta. Amit nagyon szeretek a szobámba, az a gépem. Ez lenne az elsődleges gép, amin ugye játszani szoktam, és mögötte van a router. Menjünk tovább. Ez a fejhallgató, amit láttok, ez egy Wild Shark Butterfly felhallgató vezeték nélküli. Ez egy Samsung Odyssey G344 Hz monitor. Ez a kamera, ez egy Alcor 1080p-s kamera. Ez a billentyűzet egy Wild Shark Shinobi Brown Switch-es 60%-os. A mikrofonunk nem is, az egy Razer Mini. A zegerünk az egy Logitech G203-as egér. A szék viszont a X-ből van, 90 000 forint, Apex Racer a neve. A monitorlámpa és a streamer gépnek a monitora itt található. Szóval akkor menjünk, nézzük is meg a streamer gépet. Hát itt is lenne a streamer gép. A polc legfelső tetején található Pikachu meg ilyesmik LED. Másik részén Rubik kocka, harmadik részén hangszóró, parfüm, ilyesmilyen dolgok. A negyedik részén meg egy nagy hangszóró még egyszer. Ott található egy kis asztal, ceruzákkal, filcekkel, ilyesmikkel. Kb. Ennyi lett volna ez a room tour. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, hogyha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel.